Csak egyesével. Ne! Ezt hívom. Jó, ezt ráhúztam az Megyél! Erre! Jó, erősen erre! Nem erre! Jó van, jó. Oké. Bal oldalt Luffy. Erőnk erre! Bal oldalt Luffy. Mi az övény? Na, valamelyik fussonás kérdezzem. Na, ki jön? Itt. Na, Luffy-ban mennyi egyébként? Fényképet kellett csinálni. Nem kell. Nem. Burján és székely kereskedés. De az lényeg, hogy a nagy óra volt, akkor valami olyan csöpögös legyen. Tehát 100 pontért. Mi a különbség a hardware és a szoftver között? Leírjuk, hogy mondjuk. Mondjátok meg. A hardware a külső egységek, mint a tartozékok, a szoftver pedig a belső programok. Nincs még a hardware-ről egy kicsit mesélni. Hát a hardware a külső egységek, mint a számítógép fő tartozékai, merevlemez, processzor, RAM, CD-ROM, Mi a funkciója? A funkció. Ahogy addig azt nem adtam, mire jós, vagy mire hol van. Jó. Tehát a hardverek többsége az alaplapon található. Az alaplap a legfontosabb hardware, ehhez csatlakoznak a külső egységek. Merevlemez. Jó, köszönjük. A számítógépben megnyitott ablakok közül melyik billentyű kombinációval lehet váltani? Hát, alt-tab vagy egyszerűen tab. Jó. Nem, most nem lép meg. Zsinórban nyerünk. Befele még. Jobbra, mindig jobbra. Jobb. Nem is, hogyha nem dobol. 5 percet várunk Magyarország? Igen. Gyurcsán? Bocs. Akkor... Nem, csak elítáltad, nem volt. Nagy egyes fel. Jöttél fel? Azt próbáld meg. Akkor Dillon? Dillon?